Nagyon sok szeretettel köszöntöm Önöket, köszöntöm a világ minden tájáról, többek között az óceánról túró résztvevőket is. Én Szedlacsikné Krisztina vagyok. Nagy megtiszteltetés számomra, hogy a PPH vezetői közül ma én lehetek a háziasszony. Tegeződve szoktuk tartani a képzéseket, remélem ez nem bántó senki számára. Nálunk mindenki tegezi egymást, kortól nemtől függetlenül. A PPH előtti foglalkozásom HR asszisztens, illetve recepciós volt egy irodában, mára viszont már a PPH tanulói csapatszervezés a fő tevékenységem. Budapesten élünk a férjemmel, Gergővel, 5 éve vagyunk már házasok, és van egy 3 éves kisfiunk. Mi itt találtuk meg egymást a PPH-ban 7 évvel ezelőtt, és én azóta része lettem a Szedlacsik családnak. És én megismertem a tanítónkat, a mesterünket, mint magánember is. Úgy él, ahogy tanítja. Én szeretném nektek bemutatni Szedlacsik Miklós mesterkócsot, aki a mai előadást fogja tartani. Szervezetünk alapítója és vezetője, személyiségfejlesztő szakember, a legnagyobb tudású és tapasztalatú mesterkócs. Egyedülálló módon tanítja az embereket, és képes utat mutatni, merre haladj, elmagyarázza, hogyan juss oda, akivé válni szeretnél. Mesterünk 1987 óta foglalkozik az emberekkel, 1991 óta van saját szervezésű csapata. 1993-ban hozta létre a PPH közösséget, és azóta tanítja az embereket, illetve 95 óta a vezetőket is. A vezetésével a PPH 4 területen lett piacvezető. És több százezer embernek vitt el már életjobbító lehetőséget. Óriási tapasztalata van az ember és életműködése terén. Badalság lenne, ha bárki azt gondolná, hogy mesterünknek nincs elég tudása vagy tapasztalata. Az előadónk egy olyan mester, akinek a tudása, képességei, tapasztalatai olyan páratlan kombinációban léteznek, ami egyedülállóvá teszi a bolygónkon. Az egyetlen személy, aki összekapcsolta a szellemiséget a mindennapi életben használható tudással. Élő emberként ő az, aki az élet és emberismeret, továbbá a mindennapokban használható tudás terén a legtöbb információ átadására képes ma a bolygónkon. Egyedülállóan, közvetlen égi forrásból tanítja az embereket. A tudást úgy adja át, hogy mindenki számára érthető legyen. Neki van a legrészletesebb információja a bolygószinten legkésőbb 2035-re létrejövő elnyomásmentes szeretetkorról, az aranykorról. Különösen érdemes odafigyelni arra a tanításaira, amit a jövővel kapcsolatban mond, hiszen azok mindig beszoktak következni. Én ezt már 10 éve hallom a képzéseit, és megtapasztaltam, hogy beszokott jönni, amit ő jósol, javasol. Ma Magyarország egyetlen független spirituális szervezetének a vezetője. Hisz abban, hogy a jó emberek összefogva, együttműködve képesek egy jobb világot, a szeretetkort létrehozni. Mesterünk életküldetése, az emberek lelki fejlődése, hogy ezáltal képesek legyenek kijutni a reinkarnáció mókuskerekéből. Képesek legyenek szeretetben, békében, boldogságban élni azért, hogy bekerülhessenek a szeretetkorba, az aranykorba. Én szeretném megkérni, hogy jöjjön és tartsa a mai képzését mesterünk, a Honor Trade Zrt. Alapítója, vezérigazgatója, a Nyílt Akadémia alapítója és vezetője, a PPH 14-es szintű igazgatója, Szedlacsik Miklós mesterkócs. Nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit. Hogy tetszik ez a jelenlegi világ? Lehetne jobb is. És ha jó emberek nem tesznek azért, hogy jobb legyen, akkor vajon a rossz emberek mit fognak tenni? A rossz emberek azok nagyon aktívak. Mondok egy példát, jó? Tehát több médiában ismert embertől hallottam már azt, hogy sokkal több a negatív hozzászólás, mint a pozitív. Nem azért, mert több a negatív ember, hanem azért, mert a jó emberek az sokkal kevésbé aktívak ilyen téren, mint az elnyomók, az antiszociális emberek. Ugye ezt én is megtapasztaltam egyébként, bár mostanában már kevésbé, mint régebben,
tehát már lassan hozzászoknak ahhoz, hogy vagyunk, hiszen már 16 éve csináljuk azt, amit csinálunk. Akkor nézzük meg, mit is csinálunk. Hát ugye érdemes még azt is tudni velem kapcsolatban, hogy ugye én kaptam egy feladatot, azt, hogy létre kell hozni a bolygón a szeretetkort. Nyilván ezt egyedül nem tudom megcsinálni, és nem embertől kaptam ezt a feladatot, hanem az Istenemtől. Tehát ehhez kell egy csapat, és hát ugye ehhez kapcsolódóan szeretném mondani, hogy az embernek van 10 életterülete, és itt elhangzott egy olyan kifejezés, illetve egy szó, nem tőlem, hanem a háziasszonyunktól, amit ugye jó lenne azoknál tisztázni, aki esetleg nem így tanulta, vagy nem így gondolja. Ugye volt egy olyan szó, hogy reinkarnáció. Jó, tehát tanítottak-e valamit erről az iskolában? Bármilyen iskolában, amiben jártál? Nem, érdekes mód, nem? Még meg sem említették, egy árva nyik sem volt ebben kapcsolatban. Érted? Tehát semmi. Na most ezáltal az ember úgy működik, hogyha valamiről nincs semmilyen tudása, információ, de semmi, akkor most abban hogy higgyen? Ugye jó kérdés, nem? Tehát az ember abban tud hinni, amit tanulmányozott, és jónak tart, igaznak tart. Oké? De ott kezdődik, hogy jónak tart, mert ugye hát a rosszat az ember azt nem szívesen fogadja el, nem? Tehát a rosszal az ember nem annyira akar tehát egyetérteni. Nyilván biztos vannak, akik a rosszal egyetértenek, de a legtöbb ember az a rosszal nem igazán ért egyet. Na most azért el kellene mindenkinek azon gondolkodni, hogy én sem úgy nőttem föl, hogy nekem bármit is tanítottak volna a reinkarnációval kapcsolatosan. Csak ugye én ezt a kérdést, ezt nem csak tanulmányoztam, hanem meggyőződésem lett ebben kapcsolatban. És ugye az ember, hogyha nem tanul valamiről semmit, semmilyen információ nincs valamiről, és ahhoz képest lesz információja arról a dologról, sőt még akár meggyőződése is, akkor az ember eldöntheti azt, hogy miben hisz. Hát én úgy voltam mindig ezzel a kérdéssel, hogy én abba akartam hinni, ami nekem és az embereknek jó. De elsősorban ugye mindig az ember magából indul ki, nem másokból. És ezért ugye elsősorban abból indultam ki, hogy nekem mi a jó. Tehát hogy nekem az a jó, hogy van tudásom az élet működéséről, vagy nincs tudásom az élet működéséről. Vagy van tudásom az ember működéséről, vagy nincs tudásom az ember működéséről, és rájöttem az, hogy nekem például az a jobb, hogyha nekem van tudásom az élet és az ember működéséről, sokkal jobb, mint hogyha nem lenne, és sokkal jobb, mint mikor nem volt. És én onnantól kezdve ugye nem azt a példát követem, amit nagyon sok ember, hogy hát ez a bamba tudatlanság, ez a jó. Tehát amikor az ember nem tud semmit, az a jó. Nem tudja az élet működését, nem tudja az ember működését, csak él a nagy semmibe, érted? Fogalma nincs az okokozati összefüggésekről, hiszen a nyugati társadalom nagyon nagy része
így éli le ilyen bambán tudatlanul az életét. És én rájöttem, hát én is így nőttem föl természetesen, és rájöttem arra, hogy nekem az egyáltalán nem jó. Tehát én valahogy jobban szeretem, hogyha az életem úgy alakul, ahogy én szeretném, nem úgy, ahogy mások úgy gondolják, hogy hát szerencsés vagyok, vagy nem vagyok szerencsés. És van, aki azt mondja, hogy hát én olyan szerencsétlen vagyok, van, aki meg azt mondja, hogy én meg olyan szerencsés vagyok. Egyébként én is úgy kezdtem az életemet, hogy volt nagymamámnak egy álmos könyve, és az álmos könyvben benne volt az, hogy melyik a szerencsés napok a születési dátumot figyelembe véve, tehát az úgy volt benne, hogy nap, hó, tehát hónap, nap, hogy melyik a szerencsés nap, melyik a szerencsétlen, és akkor így nézegettem ezt, és mivel oda volt írva, hogy a november 17-e a szerencsés nap, ezért én elkönyveltem, hogy én szerencsés ember vagyok. Oké? Ez egészen abban koromban volt, amikor megtanultam olvasni általános iskola alsó tagozatában, és akkor mondom, ebben benne volt, akkor megnéztem szüleimnél, például apunak a születési dátumában, a hónap napban az volt, hogy szerencsétlen. Érted? Megnéztem a többiekét, ott nem volt semmi. Tehát ugye háromféle megoldás volt, voltak a szerencsés napok, voltak a szerencsétlen napok, meg a sok, egyik se. Így van, a közömbös. Tehát a legtöbb a közömbös volt. És akkor így elhatároztam, hogy én szerencsés vagyok. És mondhatnám azt, hogy ha nem ismerném az élet működését, meg az ember működését, akkor azt mondanám, hogy szerencsés vagyok. Mert gyerekkorban ugye már én elhatároztam, hogy szerencsés vagyok, és akkor ezért szerencsés lettem. És akkor így végig gondoltam már annak alapján ezt az egészet, amikor már megismertem az élet működését, amit ugye a 90-es évek legelejétől kezdtem el tanulmányozni, először az ember működésével, majd később az élet működésével. És rájöttem arra, hogy hát ez nem szerencsekérdés. Ez sok minden más egyéb kérdés. Tehát sok minden más. Tehát most felsorolni is sok lenne, mert akkor ugye ezt még meg is kellene magyarázni, hogy minek a kérdései ez a dolog, hogy ki hogy éli az életét, hogy idézőjelben mennyire szerencsétlen vagy szerencsés. De nem ettől függ, hanem attól függ, hogy milyen előző életet élt az ember. Az ettől függ. Ha előző életben egész jó életet élt az ember, akkor egy olyan családba született be, amelyik nem baltázta előtt. Vagy nem nagyon. Ha az előző életében nem igazán olyan életet élt, mint amit egy embernek élni kellett volna, vagy mint amit az előző életében születése előtt bevállalt, hát akkor a következő élete se lesz egy leányálom. És ezeket én tudom, hogy így van. És régen nem tudtam, most ne értsétek, még fiatal felnőttként sem tudtam ezeket a dolgokat. Tehát ez mondom, a 90-es évektől kezdődött nekem ez a fajta ismeret, és akkor így elgondolkoztam például azon, hogy az élővilágban az állatok azok a különböző fajok, tehát egy fajon belül az állatok az viszonylag egyforma életet élnek le. Tehát az alatt a 5-10-15 akárhány évet élnek, vagy még többet, nagy különbség közte nincs. Tehát mit tudom, Afrikában születnek az afrikai elefánt, és akkor ott nagy különbség nincs az afrikai elefántok életében, de bármilyen fajt megnézzük, mondjuk a vörös rókát megnézzük, az van Európában, Magyarországon, olyan nagy különbség nincs az élete közt.
két vörös rókának a földön, érted? Ha csak nem mondjuk állatkertben van. És akkor mondják, hogy az Isten igazságos, de mindenki ebbe az életbe született, érted? Jó, akkor megkérdezek mindenkit, hogyha az Isten igazságos és neked ez az első életed, akkor miért nem egyforma születési életet kezdtünk? Ezen miért nem gondolkoztál el még soha? Mert ugye a vallásokban az van benne, főleg a keresztény vallásokban, hogy erre az életre születtél és innentől már tovább élsz. Oké, ezt tanítják legalábbis. Ugye én ezeket hallottam, meg annak idején mikor hittalra jártam, akkor ilyeneket tanítottak. És gondold végig, ha Isten igazságos, akkor miért különböző életet kezdtünk? Miért nem azonos életet élünk ugyanúgy, mint az állatok egy fajon belül? Hát az ember az egy faj. Vagy ha még fajba is külön vesszük őket, akkor vegyük bőrszínbe külön, bár én szerintem csak a bőr különbözik, egyébként a működés azonos. Na most akkor onnantól kezdve, ha külön vesszük a fajokat, akkor egy fajon belül kellene azonos életet élni, nem? Egy bőrszínen belül, és azonos életet élünk? Hát nincs, még az ikrek sem élnek azonos életet, érted? Még azok sem. Olyan mértékben, hát nekem hála Istennek erre is volt saját példám, hiszen anyósom meg annak az ikrek voltak, teljesen más életet éltek, teljesen, érted? Az egyiknek lettek gyerekei, a másiknak nem, egy se, érted? És két nőről van szó, ráadásul még egy petélyek is voltak, érted? És teljesen más életet éltek. Jó? Úgyhogy gondoljátok végig, akkor ha azt akarnád magyarázni, hát akkor az Isten az nem igazságos, mert az egyiknek jobb életet adott, a másiknak kevesebbet, ami hazugság lenne, hogy nem igazságos, érted? Hát ami azt jelenti, hogy neked lenned kellett egy oknak, hogy miért oda születtél, ahol születtél, nem? És miért úgy neveltek, ahogy neveltek, miért olyanná váltál, amilyennél váltál, ennek lenni kellett egy oknak, hiszen azóta én rájöttem, hogy nincs olyan, hogy van egy okozat és annak nincs oka, nincs ilyen. Jó, és ez azt jelenti, hogy minél többet töltött el valaki egymás után itt a földön, mint ember, annál jobban elfelejti a tudatalattiát, annál jobban elnyomva elfelejti, hogy honnan jött. Elfelejti azt, hogy egy magasabb létformából jött, az isteni létformából jött ide minden földi ember, mint lélek. És akkor még azt is összekeverik a tanítók, könyörgöm, a tanítók az életenergiát a lélekkel, mikor ez teljesen külön két dolog. Életenergia minden élőlényben van, lélek meg csak az emberben, de ezt a kettőt ezt összekeverik, vagy összemossák, érted? A tanítók, akik ilyennel foglalkoznak. Szóval mi emberek lelkekkel rendelkezünk, méghozzá szuperintelligens lélekkel, és az intelligenciáját egy léleknek onnan tudni, hogy mekkora. Oké? Mindenki borsónyi lélekkel születik, és itt a nyugati társadalomban a legtöbb ember borsónyi lélekkel hal meg. Érted? És vannak olyan lelkek, gondold végig, amely annyira intelligens, hogy helikopter méretű. Érted?
nem játékhelikopter, jó? Hanem rendes, nagy helikopter méretű. Érted? Annyira intelligens. Tehát azzal, hogy intelligensebb lesz egy ember, azzal növekszik benne a lélek. Érted? Tehát a tudás mértékében nő a lelke az embernek. És nem a használhatatlan tudás növeli a lélek méretét, hanem a hasznosítható. A használhatatlan tudásra pont jó a lexikon. Tehát a hasznosítható tudás azt jelenti, hogy boldogulsz ezen az életterületeken, ezeken az életterületeken. Érted? Ezt jelenti. Nem mást. És annál nagyobb tud lenni a lelked, minél jobban boldogulsz ezeken az életterületeken. Azért jöttél ide le, hogy ezt végrehajtsd. Hogy a borsonyi lelkedből mondjuk mire meghalsz, mondjuk egy ilyen nagyobb méretű alma méret legyen, érted? Tehát a lélek az egy szuper intelligens lény. Most gondold végig, úgy vállaltad ide hogy lejössz a földre borsonyi lélekkel, hogy volt mondjuk egy, mit tudom én, egy kisebb görögdínyélnyi lelked, érted, méretű, vagy még nagyobb, érted? És az azt jelenti, hogy elmentették a tudásodat, és majd ha olyan életet élsz ezen a bolygón, hogy innen elmehetsz, akkor visszakapod az összes tudásodat, amit létrehoztál akár ebben és az előző életedben is, hozzáadva az isteni létformáknak a tudását. Na most akkor azért megkérdezném, akkor most melyik a jobb? Hogy egy életed van, egy halálod, tehát nincs semmi se előtte se utána, vagy az a jobb, hogy most hoztak létre mint lélek, és majd innen már végtelen élettartamot élhetsz, ez a keresztény tanítás. Vagy az a jó, hogy van több milliárd évnyi tudásod, és azt vissza tudod kapni. Melyik a jobb a három közül? Neked! Melyik a jobb? Érted? És ez úgy kezdődik, tehát hogy arról tudsz meggyőződni, amiben hiszel. Amiben nem hiszel, arról nem fogsz, mert nem is akarsz meggyőződni. Érted? Tehát először valamiben hinni kell, hogy meggyőződhess majd róla. Tehát azért nem gondolod, hogy a jóban hinni kell? És az mennyivel jobb számodra, mint ember, hogy te az Istentől származol, és nem egy állattól? Gondold végig. Hát akinek az a jobb, hogy ő állattól származik, akkor származzon, ha ennyire hülye. Érted? Nem az én problémám, az övé. Világos voltam? Jó, tehát mi mit csinálunk? A mindennapokban használható, eltitkolt tudást adjuk az embereknek. Eltitkolták azért, azt gondolod, hogy abban nincs semmi biznisz, hogy eltitkolják az emberek elől a tudást? De az pont abban van. Minél jobban eltitkolják, annál könnyebben manipulálható az ember.
mert annál butább, minél butább egy ember annál manipulálhatóbb. És mivel fogyasztói társadalom van, kapitalizmusban, az azt jelenti, hogy vásárolj, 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 költsd a pénzt, lehetőleg többet költsél havonta, mint amennyit keresel. Oké? Miért? Azért, mert onnantól kezdve, ha ezt elérik nálad, teljes kiszolgáltatottságban leszel, rosszabb helyzetben leszel, mint egy rabszolga. Mert a rabszolgának legalább adtak enni, meg adtak szállást, érted? De neked nem fognak. No, szóval, és egy ilyen világ felé megyünk, ahol totális kontroll, totális kiszolgáltatottság lehetőleg mindenkinél, vagy majdnem mindenkinél. Érted? Ezt a világot szeretnéd? Hát akkor te olyan ostoba vagy, mint a sötét éjszaka, érted? Olyan fekete az elméd. Tehát lényeg, hogy mi avval foglalkozunk, hogy képezzük az embereket. Először is képezzük arra, hogy ezeken a területeken legyen tudásuk. Utána, ha az ember már alakul ezen a területen, ezeken a területeken, akkor szépen haladjon a szellemi fejlődés és a lelki fejlődés szintjein. Szépen haladjon. Hogy a 7. lelki szintre feljutva visszakerülhessen oda arra a bolygóra, mert ahonnan jött. És az nem a naprendszer. És az azt jelenti, hogy megértsd, azért jöttél le, mert egy olyan világból jött le a lelked, ahol nincs rossz, és lejöttél, hogy megtanuld a rosszat, és tudd értékelni a jót. Világos? Mert akkor tudja az ember értékelni itt a földön is a jót, ha tudja mi a rossz. Érted? És mivel odafönt olyan világból jöttél, ahol nincs rossz, nincs olyan, hogy probléma, meg ilyen hülyeségek, érted? Ezért a lelkek jó része nem értékeli a jót. És lejött, hogy megtanulja értékelni a jót. Világos voltam? És akkor így megérted, hogy miért lesz valaki elnyomó. Mert brutál meg kell tanulnia neki azt, hogy mi a rossz. Mert te még boldog elnyomót nem láttál. Nem létező fogalom olyan, hogy boldog elnyomó. Érted? És mondhatni azt, hogy az elnyomóknak a legrosszabb. Hát gondold végig, amikor te elnyomóskodsz, ugye te szociális ember vagy, nem elnyomó, ha kapsz egy elnyomást, akkor elkezdesz elnyomóskodni. De olyankor az neked a legrosszabb, amikor elnyomóskodsz. Rosszabb, mint annak, akit elnyomsz. Érted? Tehát az elnyomóknak a legrosszabb, hiszen állandó félelemben vannak, azért csinálják az elnyomást. Aki nem lenne félelemben, vagy nincs félelemben, annak nincs szüksége arra, hogy elnyomoskodjon. Érted? Tehát téged elnyomnak, ezért félelembe kerülsz, és ameddig az elnyomás hat rád, addig félelemben maradsz, és elnyomóskodsz. Szociális emberként. És ha sikerül kijönni ebből a félelemből, akkor kijössz az elnyomoskodásból. Na most, az antiszociális
emberek, az elnyomók, azok állandó félelemben élnek. Gondold végig, milyen rossz lehet nekik. Hát nekik a legrosszabb. Ezért egy elnyomó is a következő életében ugye egy olyan, tehát tiszta lappal indul ugyanúgy, mint bárki más, de nehezített körülmények közé, hogy abból jöjjön ki. És az élet arról szól, valamit nem oldasz meg, akkor utána nehezítést kapsz, hogy megold. Tehát ezért jó mindent lehetőleg elsőre megoldani, és nem másodikra, harmadikra, negyedikre. Ezt én tudom, mert én sokszor az életemben csak másodikra oldottam meg dolgokat, pedig elsőre könnyebb lett volna. És mindig megfigyeltem, hogy ha másodikra oldottam meg a dolgokat, az mindig nehezített volt, mindig, minden esetben, kivétel nélkül. Szóval miért kell az embereket tanítani? Tehát rendszeres képzéseink vannak, és a képzéseinket nézzük, hogyan csináljuk. Tehát tudatosodnia kell minden szociális, tehát jó embernek. A ma világában, ha nem veszed észre a lelki fejlődésed szükségességét, az Istened és a tudatosodásod elengedhetetlenül fontos szerepét az életedben, tátkarokkal hívsz magadhoz minden rosszat, ami csak létezik. Tehát hogy tiszta és világos legyen. Azért vagy itt, mármint itt a Földön, hogy fejlődj. Ha bojkottálod a fejlődésedet, akkor kapsz mindenféle problémát az Istenettől, hát ha megjön az eszed. Ha úgy látják, hogy na ennek nem fog megjönni az esze sose, akkor először is megszenvedtetnek, a legtöbb esetben ez így történik. Ha mit tudom én, mondjuk olyan az Istenet, hogy hát nem szenvedtettem meg, mert annyira nem volt ő rossz, akkor meg fogja és kivonja az élők sorából a testedet. Oké? Ahogy tőle függött a születésed, tőle simán tud függni az elhalálozásod. Nyilván te is meg tudod magadat ölni avval, hogy életellenes cselekedeteket művelsz, simán. És most nem az öngyilkosságra gondoltam, jó? Hát életellenes cselekedet, például mit tudom én, alkoholizálás, cigarettázás, drogozás, akkor egy életem van, egy halálom, hajszolni kell az élvezeteket, érted? Tehát ahogy szokták mondani, hogy két végén égeti a cigarettát, érted? Micsoda? Gyertyát. Ja, a gyertyát, igen, a gyertyát, és akkor hamarabb leég. Jó, tehát nem kell ezt komolyan venni, csak az nem az én problémám, hanem a tiéd, érted? Ha nem veszed komolyan. Hidd el, te nem dolgoztál annyi emberrel, mint én, és tudom, hogy működnek az emberek, oké? Tehát te nem dolgoztál közvetlenül több tízezer emberrel, én dolgoztam, oké? Nézzük tovább ezt a gondolatot. Az Istened azáltal, hogy elétette a PPH-t és a Szedlacsik Miklóst, Nyílt Akadémiát, bármelyiket, az mind ugyanaz,
az Istenet most adott neked még egy utolsó esélyt a szellemi fejlődésedre és annak pozitív következményeire, a boldogulásodra. Mivel szabad akarat van a bolygón, te csinálhatsz olyat, hogy nem élsz vele, nem élsz ezzel az utolsó eséllyel, csak akkor ne csodálkozz azon, hogy az Istened előre hozza a halálod időpontját, illetve annyi problémát kapsz, hogy már esélyed sem lesz a fejlődésedre. Oké? És ha ez most nem tetszik neked, ez akkor is így lesz. Pont. Tehát rendszeresen tartunk képzéseket, de nézzük először is, mit csinálunk. Olyan embereket keresünk, akik jobbá akarják tenni a saját és a családuk életét. Felsorolás, ez volt az egy. Nézzük. Tehát ez egy, úgy is mondhatnánk, célcsoport, kettes célcsoport. Olyan embereket keresünk, akik a saját életük irányítását a saját kezükbe akarják venni. Harmadik, olyan embereket keresünk, akik anyagilag független, szabad, boldog életet akarnak élni. Negyedik célcsoport, olyan embereket keresünk, akik a fejlődésük miatt be akarnak kerülni a szeretetben, békében történő együttműködés korszakába, a szeretetkorba, az aranykorba. Ötödik, hát ott 2 4-es lett. Olyan embereket keresünk, akik a szeretetkor, aranykor tanítói, vezetői szeretnének lenni. Oké? Tehát ez 5 féle különböző ember. Oké? Ez nem egyben keressük mind az 5-öt, jó? Hanem 5 emberbe az egyiket. A fejlődés a csoportban végzett gyakorlással és segítéssel felgyorsítható, méghozzá lényegesen. Egy havi tandíjért 4 millió forint értékben kapsz minden napokban használható ember- és életjobbító képzést. Minden szerdán és vasárnap este havonta átlagosan 30 óra képzésünk van, amiket igénybe vehetsz a weboldalunkon élőben, az interneten keresztül, tévén vagy rádión. Hát érted? Nem mondd azt, hogy nem érsz rá hallgatni, nézni, mikor bármi közben tudod hallgatni. Világos? Nincs olyan, hogy nincs időd. Mire nincs időd? A füledbe betenni egy fülhallgatót és hallgatni? Jó? Akkor nézzük tovább. Minden héten, szerdán és vasárnap este. Hát legtöbb ember este már mit csinál? Szórakoztatja magát. Nem? Azt csinálják. Most néztem egy képzést. Képzeljétek el, pont ember- és életjobbító képzést nyújt egy cég. Majd októbertől kezdve. Egy napos képzés, fél 10-től 5 óráig, bruttó, úgy, hogy most befizeted, mit tudom én, még pár napig a díjat, bruttó 185 000 forint. 26 000 forint óránként. Tehát mi van nekünk most? Milyen képzésünk? Emberi bánásmód.
pont ezt a képzést mondták, hogy emberi bánásmód képzés. Ugye ez nekünk már régen itt van, ez az emberi bánásmód, ők most akarnak tartani. Akkor ha, mit tudom én mondjuk, már ezen a határidőn túl fizetsz, akkor még drágább, ha mit tudom én, szeptember mit tudom én hanyadikáig fizeted, akkor még drágább, akkor már ilyen 260 000 forint az egy nap képzés. Fél 10-től 5-ig, jó? Egy napos képzés. Jó? Ha valaki azt mondja, hogy a mi kis satnya 15 000 forintunk akciósan, az sokba kerül, akkor menjen oda tanulni. Óránként kedvezményesen 26 000 forintért, érted? Egyébként meg vagy 35 ér óránként. Ezt éppen ma vagy tegnap olvastam. Tegnap azt hiszem, tegnap este. Igen, mert tegnap nézegettem a nemrég küldött e-maileket. Érted? Csak hogy világos legyen. Amit nyújtunk pedig 30 óra, az nagyon alul van értékelve, mert az van írva nekünk, hogy a 30 óra képzés az 250 000 forint. Ott számolt ki. A 30-szor 26 000 az mennyi? Az 750 000? Érted? Tehát nem 250 000 az értéke, hanem ennek a sokszorosa. Ráadásul senki nem csinálja azt, mint mi, hogy lehetőséget biztosít arra, amiről az imént beszéltem, hogy legyen csapatod. Érted? És az emberekkel foglalkozhass. Mert egyébként hol a fészkes fenében fogsz gyakorolni? Ha te nem vagy mondjuk egy vezető, amely alatt van egy csomó ember, akin gyakorolhat. Hát ezáltal ugye az ilyen cégek, amelyek ilyen képzéseket csinálnak, mondjuk ezt az emberi bánásmód képzést, azok általában vállalkozókat keresik meg, akiknek vannak alkalmazottjaik. Érted? És nem a magánszemélyeket. Mert a magánszemély úgyse fogja tudni hasznosítani, mert nincs hol. És hiába tanítják egy magánszemélynek az emberi bánásmódot, kin fog gyakorolni, ha a családja nincs vele. Azt mondja, hogy 91-től foglalkozok csapatépítéssel. Azóta van saját szervezési csapatom, és akinek nem tetszik, én úgy gondolom, hogy az, amit fogok mondani szót, az egyetlen megoldás egy átlagember számára, hogy kiemelkedjen a tömegből. Érted? És jobb életet élhessen. Ez pedig egy vállalkozási forma, azt úgy hívják, hogy hálózati értékesítés. Hálózatépítés, network marketing, MLM, ennyi neve van, amitről én tudok. Csapatépítés. Ez mindegy. És én azt láttam, ugye mivel ilyen értékesítési formával lettünk 4-szer piacvezetők, 4-szer, ennek az értékesítési formának köszönhetően lettünk 4-szer piacvezetők, biztos nem olyan rossz értékesítési forma. Oké? Egyébként a legjobb értékesítési forma, és bármit értékesítenek ebben, bárki anyagilag független, szabad lehet, de nem lehet boldog. Miért? Mert ahhoz, hogy valaki boldog is legyen, azt a 10 területet, amit láttatok, azt jól kell tudnia, illetve nem elég,
hogy jól tudja, mindjárt visszamegyünk ide. Tehát akkor tudsz boldogulni, tehát csak boldogulni, ha ezt a 10 területet jól kezeled. Hát magyarul önmagaddal, pároddal, szüleiddel, gyerekeddel, másokkal, munkáddal, pénzzel, környezeteddel, hatóságokkal, Isteneddel. Ha ez a 10 terület működik, akkor tudsz boldogulni. Boldog tudod mikor leszel? Ha azt a munkát végzed, ami a feladatodban benne van, amit előre megírtál, megírtatok az Isteneddel, hogy neked mi lenne a legjobb feladat az életedben, és ez menjünk ide egyen vissza, szépen haladsz a küldetésed irányába, amit szintén azelőtt megírtatok, mielőtt leszülettél. És mielőtt megfogantál, tudtad, hogy milyen napon fogsz születni. De érdekes. Oké? Nyilván mikor már megfogantál és lejöttél a bolygóra, akkor már előtte elmentették az előző tudásaidat. Szóval akkor boldog az ember, ha halad az lelki fejlődésében. Érted? Akkor érzi jól magát a bőrében, akkor boldog, ha lelkileg fejlődik. Tehát nem csak tanul és gyakorol, hanem lelkileg fejlődik. Érted? Tehát akkor érzed jól magad a munkádban, ha azt a munkát végzed, ami meg van írva neked. Én azt végzem. Akkor boldog az ember, ha halad a lelki fejlődésében. Én haladok. Oké? Tehát én nem csak ugatom ezeket a dolgokat, hanem én csinálom is. Oké? Nem csak tanítom, csinálom is. Tehát igénybe tudod venni a képzéseket, tévén vagy rádión, személyesen, a vezetők által rendezett helyszíneken, sőt felvételről is megnézheted, sőt visszamenőlegesen, ami ugye körforgásban jönnek a képzések, 26 nagy témánk van, az előző témánk az éppen 8 hónapos volt, és ha egy olyan témát szeretnél, ami még soká kerül sorra, azt meg tudod venni visszamenőleg. A hangot és a jegyzetet le is töltheted, az videót is le tudod tölteni, csak az nagyon sok helyet foglal. És ha most veszed igénybe a coach képzésünket, most akciósan 4 havi 1 millió forint értékű képzést kaphatsz, tehát 4 hónapi képzés, ami ugye 4-szer 250 000 forint, csak 60 000 forintért, akkor számolt ki, hogy a 60 000 forintot oszd el 1 millióval, akkor hány százaléka a minimális értékének a képzésünk? Jó? A mostani kedvezmény tovább fokozva, ugye már nem kell mindig 60 000-et fizetni 4 hónapra, hanem havi 15 000-rel tanulhatsz itt nálunk. Visszatérve oda, hogy lelki fejlődés, és elmondtam azt, hogy a lelki fejlődéshez szükség van gyakorlásra, és akkor tudsz gyakorolni, ha van csapatod. Ha a családod nincs, nem tanul itt, akkor nincs kint gyakorolni, maradjunk ennyiben. Jó? És ezzel kapcsolatban csak elmondanám, hogy belekezdtem, hogy ugye elég rég foglalkozok csapatépítéssel, és elég sok mindent tanulmányoztam az életemben, és mondhatnám azt, hogy párhuzamos tevékenységeket, üzleteket tanulmányoztam, és sehol nem tapasztaltam olyan arányokat, mint nálunk. Milyen arányokat? Körülbelül az itt lévő tanulók fele az férfi, fele az nő. Sehol máshol.
általában attól függően pénzügyi területen a férfiakra jellemző, egyéb területen, termékforgalmazások területén ugye általában nők. Akkor képzések területén óriási mértékben a nők járnak képzésekre, mondom nálunk fele-fele. Akkor nézzük tovább. Olyat se tapasztaltam, hogy annyi családtag jár a képzésekre. Tehát ami azt jelenti, hogy komplett családok járnak képzésekre. Nyilván beleértve a nagyobb gyerekeket. Értitek? Sehol máshol nincs ilyen. Sehol. Tehát akkor valamit tudunk. Nem? Másokhoz képest. Hogyha el tudtuk azt érni, hogy a családok jöjjenek. Érted? Máshol tanul az egyik, a másik meg körbe röhögi. Érted? És ez van. Vagy gátolja, hogy a másik tanulja. Vagy le akarja róla beszélni, stb. Stb. És ez azt jelenti, hogy mivel én más lehetőséget 30 valahány év alatt, lassan 40, én mondjuk 36 év alatt, 35 nem tapasztaltam, amivel egy átlagember anyagilag független, szabad lehet. És még a boldogságról nem beszéltem, mert attól, hogy valaki hálózatépítő és nem tanulja hozzá ezt a 10 életterületet, meg nem tanulja hozzá a lelki fejlődés szükségességét, és nem halad a lelki fejlődésben, akkor boldog nem lesz. Csak anyagilag független, szabad. Tehát a hálózatépítés adta a legtöbb anyagilag független, szabad embert az elmúlt 50 évben. Érted? Na most, és ez tény, lehet vitatkozni, akkor is így van. Több 100 millió ember hálózatépítő a világban. Érted? A 8 milliárdból. Több 100 millió. Persze nem lett mind anyagilag független, szabad. Na most, ez azt jelenti, hogy nézzük meg, hogy működik a rendszerünk, jó? Ugye mivel mi vagyunk Magyarországon a magyar tulajdonú legrégebbi hálózatépítő szervezet, oké? Ez azt jelenti, hogy 94 óta áll fenn ugye a szervezetünk, nincs még egy olyan szervezet, amelyik 94 óta fennállna magyar tulajdonú szervezetként. Jó? Ez azt jelenti, hogy, és mondom, az alatt 4-szer voltunk piacvezetők különböző területeken, ellentétes területeken is. Nézzük, 2-es karrier szintet akkor éri el az ember, hogyha csoportjában van 25 000 forint forgalom. Jó? És akkor a saját tanulóid tandíja után tudsz részesedni. A 3-as karrier szintet akkor kattingatni kell, és akkor egyszerűbb. A 3-as karrier szintet akkor éred el, ha 50 000 forint a tandíj befizetés a csoportodban, és részesedhetsz a saját tanulók tandíjából, saját tanulóid tandíjából. 4-es karrier szintet 75 000 forint tandíj befizetéssel után érheted el, havi természetesen, és itt is a saját tanulóid tandíjából részesedsz. 5-ös karriert szintén 100 000 forint a tandíj befizetés a csoportodban, és részesedés a saját tanulók tandíja után. 6-os karriert szintén 150 000 forint legalább a tandíj befizetés a csoportodban, és a részesedés a csoportban tanulók tandíja után. Tehát a csoportodban tanulók tandíja után, abban benne van a saját tanulóid is, meg a nem saját tanulóid is. Tehát itt már bejön egy plusz részesedés.
Nézzük, 7-es karrierszint, 300 000 forint tandíj befizetés van a csoportodban, és a részesedés a csoportodban a tanulók tandíja után, tehát az ugyanaz. Mármint azt jelenti, hogy nyilván ha több a bevétel, több a jutalék. Ugye a weboldalon meg lehet nézni a karrier táblázatunkban, hogy alakulnak ezek a dolgok. 8-as karrier szintnél minimum 600 000 forint a tandíj befizetés a csoportodban, és a részesedés, és részesedsz a csoportodban tanulók tandíja után. 9-esként 1 200 000 forint a tandíj befizetés a csoportodban, és részesedsz a csoportodban tanulók tandíja után. Tehát egyre nagyobb összegben, nyilvánvaló. 10-es karrier szintén 2 millió forint a tandíj befizetés a csoportodban, és részesedsz a csoportodban a tanulók tandíja után. Tehát a saját embereid és más embereid után, más emberek után. 11-es karrier szintnél 3,5 millió forint a tandíj befizetés a csoportodban, és legalább 7 számjegyű a jutalékod. Ugye tanultuk ilyet, hogy a 7 számjegy az 1 millió forint legalább. Oké? És ez a 7000, ugye azt mondja, vagyis a 3,5 milliónál több mint 1 millió, tehát legalább 1 millió, akár tudom én mondjuk 9000-nél vagy 9500-nál már akár lehet 2 millió is nyugodtan, érted? Jó? Úgyhogy ha megnézed azokat az összegeket, hogy a bevételből mennyi van kifizetve, úgy, hogy van egy kiváló árértékű szolgáltatásunk, messze verünk minden hálózatépítő szervezetet a piacon, minden hálózatépítő szervezetet, és nem egy túlárazott terméket vagy egy túlárazott szolgáltatást értékesítve, érted? Próbálnak nagyobb jutalékokat kifizetni, nagy arányú jutalékokat. Nálunk úgy, hogy ennél jobb árértékű termékkel és szolgáltatással nem fogsz találkozni az egész bolygón, és úgy van a legmagasabb szintű kifizetés, mert máshol mondjuk aki 1 milliót keres hálózatépítésben, ott nem 3,5 millió bevételnek kell lenni, hanem ennél jóval többnek, mindenütt. És ahol azt mondják, hogy ott nálunk nem, na hát akkor tudom, hogy nálatok úgy működik, hogy az a termék töredékét se éri, mint amennyire értékesítettek. A mi termékünk meg, ha ahhoz viszonyítjuk, amit az imént elmondtam, 50-edébe kerül, 500 forint óránként a képzés, nem 26 000 forint óránként. Világos voltam? És akkor nézd meg, a 26 000-ben hányszor van meg a 500? 52-szer. Jó? Szóval ami azt jelenti, hogy úgy tudunk működni, hogy nem kell az embernek úgy értékesíteni, hogy közben lelkiismeret furdalása van, azáltal, hogy a termék az fabatkát se éri ahhoz képest, mint amennyire rátukmálod másokra. Mert ugye a hálózatépítésben az emberek nagy része nem is a termékért megy, hanem az üzletért. Oké? De itt nekünk a termék az alap, és nem az üzlet. Az üzlet csak egy eszköz ahhoz, hogy értékesítsünk. Érted? Mert sokkal eredményesebben lehet hálózatépítésben értékesíteni, mint bármilyen más értékesítési formát, beleértve az internetet is. Oké?
a jutalékod a jogszabályoknak megfelelően felhasználhatod a képzésekre, illetve felveheted, hát nyilván 7 számjegyűt már csak a jogszabályoknak megfelelően felveheted. Tehát ha megnézed, mi baj van a világunkkal? Sok. És ha nem teszik jobbá a jó emberek, akkor az isteneink meghatározott időn belül, nem akarom most mondani, hogy mennyi időn belül, ha nem lesz aranykor, nem lesz szeretetkor, akkor ezt a bolygót lehúzzák a WC-n. Érted? Ezt 2012 év végével akarták megtenni. Csak hogy tiszta és világos legyen, és miattunk nem tették meg. De tényleg. Nem kell ezt elhinni, meg tudom. Oké? Tehát mi vagyunk az egyetlen esélye ennek az emberiségnek. Oké? Szó szerint. Ezáltal minden egyes embernek. Nem kellene benne hinni, majd megtapasztalod. Oké? Hát a jót úgy tudod megtapasztalni, hogy hinned kell benne. A rosszat meg lehet tapasztalni amúgy is, hogy nem kell benne hinni. Jó? De biztos tapasztaltad már ezt. A rosszban nem kell hinni, ezt meg tudja az ember tapasztalni. De a jobban hinni kell, hogy megtapasztald. Jó, úgyhogy köszönöm szépen a figyelmeteket, visszaadom a szót a háziasszonyunknak, illetve mielőtt visszaadnám a szót, egy kis tessék olvasni, amit lesz, és tessék figyelni a szövegre, jó? Mert benne van az, hogy mivel is foglalkozunk. Csak annyit mondanék, még mielőtt elindítanám a zenét, ugye ez egy élő adás volt, hogy a mi népünk a világ mindenütt hunoknak tart minket, csak mi ostobán nem tartjuk magunkat hunnak. Hiszen a felségjelünk az a H és a Hu, Hungária, hun. Tehát mindenütt mindenki hunoknak tart minket, és a hunoknak az volt a világ küldetése, hogy egy magasabb szintű tudást juttasson el az emberiség számára. És a magyaroknak, mivel mi vagyunk a közvetlen leszármazottjaik a hunoknak, a magyaroknak ugyanez a küldetése. Tehát mi jobban vagyunk hunok, mint magyarok, megmondom, hogy miért, mert például a palócok nem magyarok, a kunok nem magyarok, hanem kunok, a palócok és nem magyarok, a székelyek nem magyarok, hanem székelyek. Oké? Attól, hogy magyarnak hívják őket, az egy dolog, igazából mind hunok vagyunk. És az összefoglaló nevünk az nem a magyar, hanem a hun, mert a magyar az ugyanolyan törzs volt, mint a hun, a kun, a jász, érted? Akkor a székely, a palóc, ez mind egy-egy hun törzs volt annak idején, és a hunok küldetése az volt, hogy egy magasabb rendű tudást juttasson el az emberiség számára, és mivel ez a nép, amely ezekből a törzsekből továbbra is fennáll, az a küldetésünk, hogy egy magasabb rendű tudást vigyünk el, és ezt be kell teljesítenünk az emberiség és saját magunk érdekében természetesen. Köszönöm szépen a figyelmeteket, kapcsolom a zenét. Ősi szél jár a Kárpátok felett, titkokat hordoz az időn át. Egy nép emléke él a szívekben, mint hajnal előtt a fénylő világ.
őrzik az üzenetet, mely régebbi minden földi szónál. nem hódítani jöttek a világba, Hanem a szeretetet tanítani tovább. hallod-e a hívást? Érzed-e a jelet? A föld most új korszak küszöbén remeg. Tudatosodj, ember, itt az idő, a jövő benned születik meg. Tudatosodj, ember, nyisd ki a szíved, mert ettől függ az emberiség. Tudatosodj, ember, hallgasd a fényt, amely a lelked mélyéről szól. Ha együtt ébredünk szeretetben, eljön az aranykor. A jóslat szerint eljön az óra, Amikor a szeretet lángra gyúl, a Kárpát-medence szívéből indul, és a világ minden népéhez eljut. a PPH jut a felismeréshez. Egy kapu az emberi lélekhez, Hogy végre meglássuk önmagunkban azt az erőt, amely felemelhet. van, aki vállalta a küldetést, Hogy továbbadja a kapott tudást. Szedlacsik Miklós hívó szavában Sokan meghallják a változást. tudatosodj, ember, itt az idő, A jövő benned születik meg. tudatosodj, ember, nyisd ki a szíved, mert ettől függ az emberiség. Tudatosodj, ember, hallgasd a fényt, amely a lelked mélyéről szól. Ha együtt ébredünk szeretetben, eljön az aranykor. Nem egyetlen kéz építi fel, Nem egyetlen szív hordja a fényt, de kell valaki, a Szedlacsik Miklós, aki emlékeztet, hogy bennünk él a lehetőség. a szeretet korát együtt hozzuk. Lélekről lélekre szálladat, És minden ember, aki felébred, az aranykor építője marad. emelkedj fel, ember, Emelkedj fel, világ, a szeretet ereje hív tovább. a Kárpátok szívéből száll a fény, És beragyogja a holnapot. tudatosodj, mert Ettől függ, hogy milyen világot hagyunk magunk után. tudatosodj, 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 az aranykor bennünk születik meg. Köszönöm szépen, szeretlek benneteket! Szeretném megköszönni vezetőnknek, Szedlacsik Miklós mesterkósnak ezt a fantasztikus, értékes, sokrétű, információdús, eltitkolt tudásról szóló, szerintem iszonyat fantasztikus előadást. Én nagyon szeretem, mikor ezekről a témákról tartja, hiszen ezek nagyon fontos dolgok. És sokan nem tudnak róla, sem a reinkarnációról, sem a lélekről. Milyen jó, hogy
itt egy hatalmas tanító, aki mindenről tart előadást, minden témában. Én nem találkoztam még hasonló tanítóval, vagy aki egy kicsit is többet tart, mint egy témakör. Életem legjobb döntése volt, hogy csatlakoztam a PPA-hoz, ez lassan már 10. éve. Számomra egy szimpatikus lehetőség volt, egy útmutatás, megoldásokkal, hogy boldogabb legyen az életem. Én amikor elkezdtem hallgatni, még kint dolgoztam Ausztriában, és visszanézve nekem az életemet, akkor egy jó kis lezáró személyes évem volt, és érdekes, hogy pont akkor kaptam egy lehetőséget, ami egy új fejezetet épít az életemhez. Érdekes. Számomra változást hozott, amikor eldöntöttem, hogy szeretnék részt venni a képzéseken. Nagyon tetszett, hogy életjobbító coach lehetek, megtanulhatok jobban bánni másokkal, segíteni, valódi értéket adni az embereknek egy boldogulásukhoz. Ugye én a vendéglátásban dolgoztam mindig emberek között, és a kedvességet, az odafigyelést adtam, de mindig is többet szerettem volna adni, és itt kaptam meg azt az értékes tudást, ami által hozzásegíthetem az embereket egy boldog élethez. Ennél szebb dolgot én nem tudok elképzelni. És ahogy tanultam a képzéseken, hallgattam a mester tanácsait, megoldásait, elkezdtem felismerni az életemben, mit kellene máshogy tennem, hogy jobban kommunikáljak másokkal, visszaépítsem az önbizalmam, és működni kezdett. Belekezdtem a csapatépítésbe is, és jöttek az eredmények, a válaszok, és rendeződni kezdett az életem. Azóta ugye megtaláltam a páromat, férjhez mentem, gyermekem is született, az összes területet, amit felsorolt itt a mesterünk, mindben tudtam változtatni. És sokat tettem azért, hogy egy jobban működő nő legyek, aki képes egy boldog párkapcsolatot működtetni, illetve együtt tudjak működni a párommal. És mertem változtatni magamon, hogy kiegyensúlyozottabb legyek, ne legyenek akkora a hangulati ingadozásaim. És nagyon hálás vagyok a mesternek, hiszen neki köszönhetem. Szerinted ez a tudás segítene, hogy mások is boldogabb életet éljenek? Egy olyan tanítóra hallgassunk, aki képes megoldásokat nyújtani, aki tanácsai által képes egyet előreléptetni minket? Gondold át! És nem lenne jobb, hogyha a párok is szeretetben élnének, jó kommunikációval, boldog családokkal? Erről szól a PPH Szedlacsik Miklós mesterünk küldetése. És úgy gondolom, ha elkezdünk gondolkodásmódot változtatni, akkor jobban bánunk a párunkkal, a környezetünkkel, már tettünk az emberiségért. És megértettem valami nagyon fontosat. A változást ne kívülről várjuk, hanem mi magunk indítsuk el, és valósítsuk meg. A mester tanítása által képessé válsz te is. Csak hozz egy jó döntést. Hiszem és tudom, hogy a mester tanítása utat mutat másoknak, és tömegek gondolkodásmódját képes jó irányba változtatni. És ezáltal hangulatukat is. Nagyon fontos a mai világban, hogy hol látunk boldog embereket, vidám, jókedvűeket, rajtunk kívül természetesen. És nem mindegy, hogyan töltjük a mindennapokat. Milyen minták vagyunk a gyermekeink számára. Hiszen ők a következő generáció, ők a jövő. És érzem magamban az elkötelezettséget, tudom, hogy képesek vagyunk létrehozni az aranykort. És Szedlacsik Miklós mesterünk erre keres társakat, tanulókat, akik szeretnének jobbá tenni a világot, és segíteni az emberiségnek. A kérdés, hogy te szeretnél ebben részt venni, megvalósítani az életküldetésedet, segíteni mások felemelésében. Ha szeretnél fejlődni, szívesen dolgozol csapatban, hiszen ez a lehetőség, amit itt a mesterünk a végén tartott, gondold el, mekkora üzleti lehetőség, milyen jó, hogy anyagi függetlenséget tudsz létrehozni ezáltal. És hogyha nem áll tőled ez távol, akkor várunk szeretettel. Akik kitartóan itt tanulnak, azok mindenki arról számol be, hogy jobbá vált az élete. És mivel tudom, hogy nincsenek véletlenek, gondold át, miért hallgatod most ezt az előadást. Lehetséges, hogy a te Istened szeretne rávezetni erre az útra, hogy a PPH-hoz kerülj? Ha én a helyedben lennék, nem ellenkeznék az Istenem akaratával. Nem halogatnék, elkezdeném a Nyílt Akadémiánál a tanulást, nem fogod megbánni.
Ráadásul a rendezvényeinken való részvételeiddel bekerülsz a PPH közösségünkbe, amelyben támogatásunkkal létrehozhatsz saját csapatot, általuk a tudásodat gyakorlatba is viheted. Továbbá az egyre növekvő csapatod létrehozásával egyre nagyobb passzív jövedelmet és szabad életet kapsz a PPH-tól. Próbáld ki most 4 hónapra a tudást, mindössze 60 000 forintért. Nincs mit veszítened. Amennyiben szimpatikusnak tűnik a számodra az ember és életjobbító programunk, a személyes részvételed esetén most betekinthetsz az emberi bánásmód coach képzésünkbe. Ha úgy látod, hogy mégsem érdekel, örülünk, hogy részvételeddel megtiszteltél minket. Köszönöm szépen, hogy a mai előadás háziasszonya lehettem, most pedig 30 perc szünet következik. Sziasztok!